Ti is unjátok pár az unalmas karriermódokat? Mert én már nagyon, ezért a dobunk rajta és megpróbálom teljesíteni a legnehezebb kihívást az IFC-ben. Szerű a kihívás. Tételezzük fel, hogy Rashfordért bejelentkezik a Barcelona. Nekem bármennyit is ajánlom, köteles vagyok elfogadni. Viszont a költségajánlatokra nem vonatkozik. Vágjunk is bele! Jelenleg így áll a keret, szóval várjuk az első átigazolási ajánlatokat. Mason Mountért bejelentkezett a Sevilla csapata. Mount nem tudott megállapodni a Sevillával. Luke Shawért pedig bejelentkezett a Manchester City. A távozásával csak egy probléma van, hogy ő elmegy a bal oldalon, egyáltalán nem lesz első védőnk. Rafinha pedig bejelentkezett az Arsenal csapata. Lisandro Martinezért pedig bejelentkezett a Dortmund csapata. Rasmus Højlundért pedig az Inter dob pár millió eurót. Eriksent pedig elvitte a Newcastle United. Ezzel lezárult az átigazás szezon, és körülbelül a Diósgyőr szintjére süllyedtünk, ezzel a kerettel csoda lesz, ha a top 10 közelébe kerülünk. 2 hours later. Na most, hogy végre igazoltunk, írtam is egy listát arról, hogy hol kéne erősíteni. Erre a pozícióra 2 kiszemeltem is van, nézzük is meg őket. Az AC Milan francia játékosan a következőket érdemes tudni. Nagyon gyors játékos. Támadásokban nagy szerepet tud vállalni, ezt a Milánnál Knox Jones-at láthattuk már idén és tavaly is. Egy nagy munkabírású játékos, illetve 85-ös ratinggel rendelkezik a játékban. Mert viszont rendkívül drága 70 millió euróba kerülne a megszerzése. A Liverpool skót klasszis egy sokkal jobban védekező játékos, mint Theo. Rendkívül jól passzol, emellett védekezésben is kiváló. Egy olcsóbb megoldás is lehet 60 millió euró körül. Viszont meg kell említeni azt is, hogy a Liverpool nem biztos, hogy el fogja őt engedni, mivel rivális csapatról van szó. Sajnos a Liverpool nem engedte el Robertsont, ezért Theo leigazolása mellett döntöttem. Középcsatár pozícióra egy kiszemeltem, van egy kis videót be is fel róla, és szerintem mindenki tudni fogja. Wreathed in red. Restored to this great gallery of the game. Erre a pozícióra is 2 jelöltem van. 2 nagyon erős védőre gondoltam, hát nézzük is meg őket. Végül Rüdiger mellett döntöttem pénzügyi okok miatt, és azért is már jobb játékosnak tartom Stonesnál. Eddig legdrágább 2 igazolás következik. Az első játékos a tavalyi szezon egyik legjobb játékosa és mellé legnagyobb mémje. Bellingham! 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 É ele! O iluminado! Do Bellingham! A másik és egyben utolsó igazolásunk pedig Rafinha javított verziója Rodrigo lett. Azért 149 millió eurót fizettünk ki a Real Madridnak, akiket jól megtöntünk, így pénzzel mondhatom. Ezzel végig az átigazolások sorának, viszont nem járhatott áldozatok nélkül. Nézzük, kik igazoltak el. Rashford az Interhez távolodott. Mainuért pedig a Dortmund dobott pár milliót. Jogos lehet a kérdés, hogy miért volt szükség ennyi igazolásra. Főként azért, mert a csatacsapatunk eléggé gyengúsz volt idáig a szezonban. De legalább a BL továbbítás sikerült ezeknek a fiúknak, hát eléggé nagy bajban vagyunk. Szerintem már valós esélyünk csak a bajnokok ligája megnyerésére van a szezon második felében, de azért hát meg fogom próbálni mindent, hogy egy csodát hajtsunk végre.
És azt mondom, hogy kezdjük is elnézni a szezon második felét. 2000 years later. Bajnokságban végül csak a 7. helyre sikerült felpaszkodnunk, sőt a hátrányunk igazából nőtt is a Cityvel szemben. Hát nem vagyok boldog én se, nem sikerült ezzel a challenge, de legközelebb talán jobb lesz, viszont sokkal érdekesebb volt, mint a karriermód így szerintem. Bajnokok ligájában pedig a Real Madrid megbosszulta, hogy elvittünk tőlük 3 kulcsjátékost és 3-2-es összesítésben kijutott sajnos minket, de nem volt sikeres ez sem, de semmi baj. Bajnokok ligájában pedig a Real Madrid szerintem sokkal erősebb volt így a karrier, kulcsjátékok simán 3 volna, és meg sajnos minket kivihetőnek tart, de nem volt sikeres ez sem, nem lehet, ez majd szeretben ez sokat fog fejlődni. De minden este köszönöm szépen, hogy itt voltatok és végighallgatotok, én így Gyuri voltam, vagy egy like, iratkozzatok fel, és hát legközelebb találkozni.